Sziasztok, Mautner Zsófi vagyok, ez pedig a Culinarius YouTube csatornája és a Fűszeriskola következő epizódja. Ugye ebben a sorozatban fűszereket mutatok be nektek, fűszereket és kiegészítőket, amikkel nagyon fel lehet dobni akár a hétköznapi főzésünket is. A mai epizódban, a mai alkalommal egy nagyon különleges, fűszert, kiegészítőt hoztam nektek, ez pedig nem más, mint a narancsvirágvíz. Ugye ez egy hihetetlen illatos folyadék gyakorlatilag, amit ugye nagyon gyakran használ a perzsa, török, arab, közel-keleti konyhák, nagyon parfümös, elég megosztott, de ez is egy olyan kiegészítő, olyan fűszer, hogyha megfelelő kontextusban, megfelelő ételben és megfelelő arányban használjuk, akkor fantasztikus. Úgyhogy ezzel szeretnék most mutatni nektek egy klasszikus desszertet és egy nagyon extra, nagyon különleges, sós-édes, mondjuk, hogy snacket. Recept, amit megosztok veletek, az egy klasszikus crème caramel, vagyis borított, fordított karamell puding, karamell krém. Kezdődik az első mumussal, amit nem tudunk elégszer végigvenni, mert nagyon sokan óckodnak tőle, és nagyon sokan féltek tőle, ez pedig a karamella. Egy lábasba beleszórjuk a cukrot, és egész egyszerűen szépen hagyjuk, hogy tegye a maga dolgát, nem nyúlkálunk hozzá, nem kevergetjük, nem piszkálunk bele a kanellát, tehát ennek tényleg az a titka, hogy az ember türelemmel megvárja, amíg szépen elintézi saját magát. Lehet készíteni vagy mondjuk egy nagy edényben, tehát akár egy ilyen gyümölcskenyér formában, ilyen téglalap alakú gyümölcskenyér formában, vagy egy nagy torta formában, jénaiban, vagy akár, hogyha mondjuk már az ünnepekre készülünk, akár kicsit elegánsabb ötletekkel is, akkor ilyen egy személyes kis adagokban. Ebből egyébként könnyebb kiborítani, mint az ilyen nagyobb volumenű, nagyobb űrtartalmú edényekből. Tehát ez a kicsi kis szuflétálka a legjobb hozzá, vagy én nagyon gyakran ilyen kis fém kapszlikban készítem, ezt nagyon jól lehet egyébként szállítani is, tehát nagyon praktikus. Na, itt közben megindult a folyamat, kicsit lejjebb is veszem, és ugye látjátok, itt nagyon szépen követhető, hogy ahogy a szélén elkezd ugye karamellizálódni és felolvadni a cukor, akkor már egy picit meg lehet így mozgatni az edényt, és szépen saját magát teljesen feloldja. Ugye az a cél, hogy egy teljesen kristálymentes, tükör sima felületet kapjunk. Akkor jó, amikor már azt gondolnátok, hogy elrontottátok. Tehát, hogy pont úgy egy lélektani pillanattal később kell levenni a tűzről, mint ahogy az ember úgy érzésre gondolná, ugyanis akkor lesz meg az a mélysége, az a pici, erőteljes keserűség, ami ehhez a desszerthez nagyon fontos. Amikor ezzel meg vagyunk, akkor megvan ugye ez a gyönyörű, folyékony, borostyán színű, sötét karamella, na akkor pörgünk fel, és akkor mindegyik edényke aljára már is jöhet egy-egy réteg. Kész! Miközben megdermed a karamella, akkor jöjjön a crème caramellnek a krém része, vagyis maga a krém, ami ugye ennek a desszertnek tulajdonképpen a teste, a főszereplője. Készülhet teljesen laktózmentesen, mondjuk csak kókusztejből, vagy készülhet csak tejszínből, akkor ugye ilyen nagyon telt, nagyon kellemes ízű lesz az egész, vagy mint ahogy én most, amit választottam, vagy a kettő keverékéből, és akkor megvan a kókusztejnek is az a jó kis egzotikus íze, meg könnyedsége, és megvan a tejszínnek is a kereksége. Ez egy nagyon jó alapanyag, vagy alap arra, hogy különböző fűszereket beleáztasson az ember, lehet kardamommal, tonkababbal, fahéjjal, mindenfélével infúzionálni, illatosítani, lehet keverni, nem tudom, sáfránnyal, macsával, tehát egy csomó mindennel, úgyhogy ha megvan az alap, akkor bátran kísérletezzetek majd. Tehát 4 tojás kell összesen, és ugye a Culinariusban lehet ezt a boldog tojást, a Heppenheimer nagyon-nagyon jó minőségű tanyasi tojást kapni, úgyhogy ezt használok, annál jobb lesz a végeredmény, minél jobb minőségű alapanyagot használunk. Cukor, és nem véletlen, hogy most ehhez a művelethez nem egy robotgépet használok, hanem tényleg csak egy ilyen kézikeverőt, ugyanis itt egyáltalán nem akarunk szinte semennyi levegőt belevinni, tehát azt szeretnénk, hogy ez egy ilyen homogén, tömör, nagyon-nagyon sejmes állagú krém legyen majd. Jó alaposan elkeverjük, hogy azért úgy minden homogén legyen, és közben pedig felmelegítjük forráspontig a tejszínt vagy a kókusztejet, ugye nagyjából 5 deci folyadék kell ehhez a mennyiséghez, 4 deci szokott lenni általában egy ilyen kókusztejes doboz, és akkor azt kiegészítem 1 deci tejszínnel, ugye mindenképpen jó minőségű zsíros tejszín legyen, ez a Csengő manufaktúrának a 33%-os tejszínje, úgyhogy szuper minőségű. És akkor ezt forráspontig felmelegítjük.
Közben a tojáshoz hozzákeverem még a vaníliát, hogy ez egy vaníliás narancsvirágvízes krém karamell. Ugye a narancsvirágvíz és a vanília nagyon passzol egymáshoz, és akkor most legalább prezentáltam is, hogy tényleg koppan a karamella, tehát akkor ezt most meg is tudom mutatni, tehát hogy akkor jól látjátok, itt most tényleg 2 perc alatt bekötött, amikor így koppan, meg sem moccan, tehát ez teljesen bele dermet, kocog, kopog, ekkor jó, ilyennek kell lennie. A vaníliánál tartottunk egyébként, igen, tehát hogy mind a kettő ugye nagyon ilyen bódító, parfümös, egzotikus, illatos édességet ad mindenhez, úgyhogy nagyon-nagyon jól kiegészítik egymást. És akkor ezt is elkeverjük olyan jó egyenletesen. Ugye maradék vaníliarodot nyugodtan belepottyanthatjuk a tejszínbe, ezt közben fel is hord, lekapcsolom. Ugye kicsit ezzel így kiegyenlítjük a kettőnek a hőmérsékletét. És ugye látjátok, hogy tényleg alig-alig van ilyen buborékos rész, ez nagyon-nagyon fontos ennél a desszertnél. Jön a főszereplő, ugye a narancsvirágvíz, amiről a mai adás szól. Minden ilyen tejszínes, krémes, vaníliás desszerthez, piskótákhoz, egzotikus ihletésű süteményekhez, csokihoz, nagyon-nagyon jól passzol, csokoládéhoz, narancshoz értelemszerűen, ugye minden narancsos desszerthez adja magát, hogy az ember pár cseppet hozzáadjon, akár a szirupokba, akár a süteményekbe, piskótákba, tehát tényleg nagyon jó íze van. Minden gyümölcshöz egyébként nagyon jól passzol. Mikor a nyári időszakban jönnek a bogyós gyümölcsök, eprek, ahhoz mondjuk egy csepp narancsvirágvízzel felvett mascarpone egyszerűen fenomenális. Tiramisuba beleraktok egy cseppet, bármilyen kávés desszertbe, tehát nagyon parfümös, csak tényleg pár cseppet kell belőle használni, hogy ne legyen ez a pacsuli jellege, amitől sokan óckodnak. Úgyhogy körülbelül egy olyan, mondjuk egy olyan, attól is függ ugye, hogy milyen erősségű, de egy ilyen 1 teáskanálnyit öntünk bele. Jó, és még egy nagyon fontos, amit a desszerteknél soha nem győzök hangsúlyozni, ez pedig a só. Pont egy picit több só, mint amit ugye az ember gondolna, felébreszti az ízeket. Még az extra mosogatás árán is érdemes átönteni egy kancsóba, ugyanis a kancsóból egyszerűen sokkal szebben lehet ezekbe a kis tégelyekbe adagolni. Ugye ennél a desszertnél az nagyon fontos, hogy kíméletesen tulajdonképpen inkább gőzölni, dermeszteni szeretnénk, nem akarjuk, hogy nagyon erős hőhatás érje, és ezt pedig úgy tudjuk elérni, hogyha vízgőzben fogjuk az egészet így dermeszteni, úgyhogy egy sima ilyen vízforralóban én már forralom a vizet, és ha meg vagyunk ezzel, akkor ezt a krémet ugye szétosztom a tálkákba, és ilyenkor lehet egészen csurig, tehát ez pont erre a 6 tégelyre elegendő mennyiség, és akkor óvatosan, szépen óvatosan, úgy, hogy semmiképpen azért a víz ne menjen a krémre, felöntjük. Nagyjából úgy, hogy a tégelyek 2/3-áig érjen. Az egészet lefedjük alufóliával, ezzel is kicsit ezt a gőzhatást erősítjük fel. Én rá szoktam egyébként állítani ezt a tepsit, még ugye a vizes tepsit egy ilyen sütőlapra, azért, hogy ne kelljen egyensúlyozni, és biztos, hogy ne érje a krémet, ugye, ami benne van, így egy kicsit könnyebben lehet vele bánni, és hogyha ez megvan, akkor utána óvatosan mehet is a sütőbe, tehát 150 fokos előmelegített sütő, sima alul-felül üzemmódban, és ezt a kicsi tégelyt nagyjából olyan 35 percig kell gőzölni, hogyha nagy adagban készítitek, akkor az inkább olyan 40-45 perc, érdemes néha egy kicsit alá kukucskálni, hogy már olyan remegős, megdermette. Ugye amikor a sütőből kiveszitek, akkor még egy kicsit olyan remegős lesz, annak teljesen olyannak kell lennie, szépen kihűl, ilyenkor át szoktam tenni egy ilyen kisebb tepsibe, hogy beférjen a hűtőmben, úgyhogy azért van kisebb méretűben. Egész éjszakát ott tölt, másnapra abszolút bedermed, és akkor itt jön még egy trükk a kiborításhoz, mert ugye az a nagy pillanata ennek a desszertnek. Azt szoktam, hogy mielőtt kiborítom, egy pici forró vizet öntök alá, az edények alá, és akkor a forró víznek köszönhetően a karamella megint visszaolvad ilyen sziruposra. És akkor most ugrik a majom a vízbe, a narancsvirágvízbe, és akkor azt szoktam csinálni, hogy egy késsel, akkor ilyenkor érdemes úgy körbe lazítani a kis edényt, és ha szerencsénk van, akkor ott, mikor megmozgatjuk, akkor már ki fog bukkanni ez a karamella szirup, és akkor ott látja az ember, hogy milyenek a kilátásai. Jók a kilátásai, úgy látom. Látjátok, ott már ott szépen, ahogy megmozgatja az, ott pontosan ezt akarjuk látni. 1, 2, 3, és puty! Folyik. Most még egy dolgot csinálok hozzá, kifiléztem narancsot, mert ugye nagyon
adja magát, passzol hozzá, szezonja van ilyenkor, ahogy közeledünk szerintem az ünnepek felé, ezt a desszertet aztán tényleg simán, akár majd az ünnepi asztalra is bevethetitek, úgyhogy egy pár szem ilyen narancsfilét szoktam még ilyenkor tálaláshoz tenni mellé. Egy icipicit a narancsra is szoktam locsolni, tényleg nagyon keveset, tehát hogy itt cseppekről beszélünk. Egyrészt ugye ízben is nagyon jó, másrészt, hogy akkor, amikor feltáláljátok ezt a desszertet és odaadjátok valakinek, akkor az első tényleg, ami megcsapja, az ez a hihetetlen aroma, ez a bódító, kesernyés, édes narancsvirágvíz illat. Úgyhogy ezt remélem ki fogjátok próbálni. A desszert után szeretnék megosztani veletek még egy fogást a narancsvirágvízzel. Ez nagyon extra lesz, ez gyakorlatilag egy ilyen sós édes snack, egy pármai sonkába göngyölt datolya, ami egy zsályás, diós, narancsvirágvízes töltelékkel van megtöltve. Az a típusú snack, amit az ember előkészít, és utána 3 perc alatt tűnik el, és egyszerűen nem lehet belőle megfelelő mennyiséget készíteni. Ehhez kell majd datolya, úgynevezett medjool vagy medjool datolyát szoktam hozzá használni, tényleg ez ilyen nagyon, nagyon puha, nagyon jó mérete van, tehát szépen meg lehet tölteni. És az egészet gyönyörű vékonyra szeletelt pármai sonkába fogom majd betekerni. A töltelékhez kell darált dió, körülbelül 10 deka, egy pici gereszt reszelt fokhagyma, reszelt narancshéj, egészen finomra aprított néhány zsályalevél, olívaolaj, egy bors, és végül az extra touch, és ezt összekeverjük. Ja, meg egy kis sót, ne felejtsünk el azért. Következhet a datolják megtöltése. Én ezt már most előre kimagoztam, úgyhogy szépen itt megvan ugye ez az üreg. Egy ilyen kis kávéskanálnyi mennyiséget beletöltünk, és beletekerjük egy sonkába. Így. Ez egy falat. Még előző nap is elkészíthetjük, tehát mondjuk, hogyha egy partit adunk, vagy ezt simán mondjuk szilveszterkor is be lehet szerintem dobni, akkor ezt előre elkészítjük eddig, és frissen tesszük be a sütőbe, tényleg néhány percre, amíg egy picit úgy átlangyosodik, és megolvad a sonka. Nagyon szereti mindenki, mindig óriási sikere van, de hívjuk fel mindenkinek a figyelmét, hogy azért ebből ne eszegesen nagyon sokat, mert akkor utána már tényleg semmire nem marad hely. Megy a sütőbe, olyan 160 fokon, körülbelül 4-5 percre. Ezt ilyenkor langyosan, frissen érdemes tálalni, ilyenkor a legfinomabb, és még egy különlegességet ajánlok hozzá, ezt házilag készítettem el, ez pedig nem más, mint egy füstölt paprikás olaj. Egyszerűen olajba beletettem egy kevés füstölt paprikát, körülbelül egy teáskanálnyit, összemelegítettem, hagytam állni nagyjából 20 percig, leszűrtem az egészet, és ez a gyönyörű füstös ízű paprika olaj keletkezik. Imádni szokta mindenki, próbáljátok ki feltétlenül. A pontos receptek most is, mint mindig, a videó alatt találhatóak, illetve a Culinarius honlapján. Várlak benneteket további fűszeres kalandokkal legközelebb is, most már lassan rákanyarodunk majd az ünnepekre. Jó étvágyat!